Kibeszéli, a Túlélés podcastja egy lakatlan szigetről, kókuszdióval, kanibálokkal és kreatív megoldásokkal. Tedd le a telódat, gyújts tüzet és tarts Crusoe-val, mert túlélni tudni kell. Na hello, itt Robinson Crusoe vagyok, az egyetlen influencer, akit egy lakatlan sziget tett híressé. Ez itt a Crusoe Kibeszéli, a Túlélés podcastja, ahol 28 év kalandját mesélem el. Kókuszdiókkal, kanibálokkal és azzal, hogyan csinálj kávézót egy barlangból. Kapaszkodj, mert ma is belecsapunk a lecsóba? Nem, a dzsungel közepébe. Szó szerint, na gyerünk! Egyik reggel furcsa zajokra ébredtem, olyanokra, amitől még a kókusz is összerezzen. Kimentem a partra, és mit látok? Csónakok, emberek, és valaki le volt kötözve. Én persze rögtön röhős üzemmódba kapcsoltam, vagyis elővettem a távcsövet, és elbújtam egy bokor mögé. Aztán észrevettem, ezek a fickók nem piknikezni jöttek, a tűzrakás, a botok, a kötések. Hát ők bizony vacsorát akartak csinálni a fogolyból. Nem volt idő sokat gondolkodni, elő a puskával, amit korábban a roncsból hoztam el. Na ugye minden előásott kincs jöjjön egyszer. Lelőttem a kettőt, a többiek meg úgy futották, mint én, amikor elfogyott a rum. A fogoly hálásan nézett rám, mint aki nem tudja, sírjon vagy fusson el. De nem ment sehová, ő lett Péntek. Tanítottam beszélni, ami először úgy ment, hogy mindenre azt mondta, puska, jó? Én meg megtanultam, hogy néha egy barát aranyat ér, még akkor is, ha előtte, kicsit rákcselni akarták. Spoiler, igen, majdnem megették, de ne aggódj, most már ő főzi a vacsorát, és általában nem emberekből van. Ez volt a Crusoe Kibeszéli, én pedig Crusoe, a dzsungel első podcastere. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel a csatornámra, és hogyha dobnál egy adományt, küldj pár kókuszdiót, vagy nézd meg a linket a bióban. Holnap újra itt leszek. A kérdés csak az, hogy ti itt lesztek?